Horváth Luca pillangó úszásban szeli a habokat a Szekszárdi Sportközpont uszodájában. Luca és Iker testvére Levente óvodás koruk óta űzik ezt a sportot, az utóbbi években pedig kiemelkedően teljesítettek országos versenyeken is. Én nagy csoportos korom óta úszok, 12 éve, és hát igazából nem tudom, így úgymond vízben nőttem fel, keresztanyáméknak van egy medencék, és akkor oda mentünk, amikor kicsik voltunk mindig úszni, és hát nem tudom, csak úgy szeretem. Luca a korosztályában és a tavalyi országos bajnokságon is jó eredménnyel szerepelt. Diák olimpiát egyszer 2 éve sikerült megnyernem, meg most ugye az OB-n 2-szer 5. lettem, meg korábban a korosztályos OB-n 1-szer lettem 4. Luca jövőre lesz végzős a Tolnai gimnáziumban, és tervei között szerepel, hogy az egyetem mellett is folytatja majd az úszást. Hetente 4-szer van edzése. Tolnaiak vagyunk ugye, és mire átérünk meg vissza, az utazás az fél óra, és akkor 2 órát itt vagyunk, szóval egy olyan naponta 3 óra még itt eltöltöm az időmet, mert még hazamegyek, idejövök, és hát délután tudok tanulni, de mostanában 11. az elég sokat kell tanulnunk, úgyhogy azért járok csak 4-szer is. Karerősítést végez Horváth Levente, bár nem könnyű szárazföldi edzéssel imitálni az úszásban használt mozdulatokat, bizonyos segédeszközök kifejezetten alkalmasak a megfelelő izomcsoportok fejlesztésére, hogy akár a kieső úszóedzések helyett a rendszeres vízi alkalmak kiegészítéseként hozzájáruljanak a teljesítmény növeléséhez. Levente a testvérével együtt kezdett el úszni, szinte óvodás korában. Most közeltávra a célom az megnyerni a saját OB-mat, korosztályos OB-mat. Szeretni, inkább a csapatot szeretem itt lenni velük beszélgetni. Maga az edzés az monoton, de a csapat jó. Miattuk szeretek itt lenni. Horváth Levente azt is elmondta, hogy az érettségig mindenképpen folytatni szeretné az úszást, és eredményesen szerepelni a versenyeken. Paszler József edző évek óta trenírozza az úszópalántákat. A két gyerek rendszeresen jár edzésre, motiváltak, ügyesek. Azt nem mondom, hogy tehetségesek, de valószínű azok lennének, ha minden körülmény meg lenne, és ezt a tehetséget ki lehetne bontakoztatni, ami esetleg bennük van. Csak egy példát tudok mondani, hogy a Lucának a tavalyi eredménye, vagy az idei eredményei, tavalyi, mert ugye most már 2022 van, a tavalyi eredményei azok korosztályilag jobbak, mint a Jakabos Zsuzsának annak idején, mikor ő ilyen idős volt. Tehát a Luca sokkal jobb eredmény időket úszik, de hát nincs meg az a plusz, ami a Jakabos Zsuzsa esetében megvolt, tehát tulajdonképpen 2-3 annyi edzésmunka, szárazföldi munka, sportorvosi háttér, tehát olyanok hiányoznak nálunk, amik a fejlődés gátjai. Tehát, és ezekben csak akkor lehet javulni, ha a körülmények megfelelőek lesznek. A két gyerek tavaly számomra is meglepetést okozott azzal, hogy az évvégi országos felnőtt bajnokságon, ahol tulajdonképpen a hosszú Katinka is csak egy harmadik, negyedik helyet tudott elérni, ott ők 5. helyezéseket értek el, nagyszerű időkkel. Tehát olyan idővel, például a Levente az ország 6. idejét ért el, felnőtt idejét az egész országban. Tehát nem egy korosztályos idő volt, hanem a felnőtt 6. A Luca is olyan hihetetlen erőset úszott, akár 50 háton, akár 100 háton, ami szintén a közvetlen a legjobbak közé repítette. Most azért még egyszer ezt hangsúlyozom, hogy ők ezt nagyon kevés edzéssel érik el, már a többiekhez képest. Tehát egy vezető egyesületben a heti edzés szám eléri a 10-12 vízi edzést, 5 szárazföldi edzést, nálunk ez 4-5. Luca inkább 50-100-200 méteres hátúszásban teljesít kiemelkedően, testvére Levente pedig elsősorban mellúszásban ér el sikereket, nagyon jó technikával úszik, mondta el az edzője. Sajnos azonban nincs utánpótlás, nagyon kevesen vannak azok a gyerekek, akik az úszás elsajátításán túl versenyzői szintre is el szeretnének jutni. A egyesületünknek mindig az volt a célja, hogy minél nagyobb tömegbázis rendelkezzen, tehát
jelen pillanatban is az úszó és 10 úszóiskolás csoportban dolgozunk, ahol elméletek 100-120 gyerek kezdeni a pályáját, és innen ebből építkeznénk. A legjobb időszakunkban 300 gyerek is járt ide úszni. Most nagyon nagy bajba vagyunk sportolói szinten, mert ezek a gyerekek, akik megtanulnak úszni, ezek vagy későn tanulnak meg, és nem tudnak már igazán beilleszkedni a versenyrendszerbe, vagy pedig nem maradnak itt a körülmények miatt. Tehát nagyon kevés az utánpótlás, egyre kevesebb lesz, és egy-két gyerek van, aki ügyes, látni rajt, de nagyon minimális. Tehát régen a vidék legjobbjai voltunk váltóba is, ami azt jelenti, hogy 4-5 hasonló korosztályú, hasonló képességű gyerekről beszélünk. Most tulajdonképpen korosztályok nincsenek. Tehát nem az, hogy kevés a gyerek, nincs. Tehát nincs is ilyen születésű gyerek az egyesületben. Tehát nagyon sok ilyen évjárat van, ami hiányos.